Egyszer volt, hol nem volt, hetet 7 országon is túl, élt a zöld királynak egy fia. Mint hogy egyedül volt a palotában, unta magát. Vette a fegyverét, kiment vadászatra. Mihelyt kiért az erdőbe, talált egy kis nyulat, azt ő célba vette, hogy lelője. Bocsáss meg, királyfi, jót tetted, ér, jót várj, hadd meg az életemet. Meghagyta az életét, nem bántotta. Tovább ment, a nyúl is elszaladt. Aztán egy rókára talált, az is azt mondta, ne lőj le, királyfi, hadd meg az életemet, jót tetted ért, jót várhatsz. Azt is elbocsátotta, és ment tovább. Talált az erdőben egy őzet, az is visszaszólt neki, hadd meg az életemet, mert jót mondok neked, mit megköszönsz. Hatolj be az erdő közepéig, találsz ott egy 3 ágú tölgyfát. Vágj le abból egy ágat, majd abból kinő egy kis tündérleány, de vigyél magaddal egy kis vizet, ne talán még szükséged lesz rá. El is ment, a fát meg is találta, az ágat le is vágta, abból kijött egy szép tündérleány. Jaj, vizet, mert megfulladok! A királyfi sürgött, horgott, de a kulacs feldőlt, és a víz kifolyt. A szép tündérleány meghalt. Nem volt mit tenni, felvette az ölébe, elvitte haza, eltemette. Telt múlt az idő, megint elment vadászni, és akkor találkozott a rókával. No, kegyes királyfi, jót tetted ért, jót mondok. Menj el az erdőbe, vágj le még egy szálat a tölgyfából, de vizet vigyél, szükség lehet rá. A királyfinak volt egy kulacs bora, gondolta, hogy hát ez is jó lesz. Levágta az ágat, kijött a szép tündérleány belőle, ő bort adott neki, de mégis meghalt. Felvette őt is, hazavitte nagy búsan, eltemette szép csendesen. No, búsult egy darabig, de aztán megint elment az erdőbe vadászni, és akkor találkozott a kis nyúllal. No, kegyes királyom, jót tetted ér, jót mondok, de gyere velem, hogy megmutassam, hol találsz forrásvizet. Megtalálták a tölgyfát. No, most vágd le ezt a szép tölgyágat. Akkor megint egy szép tündérlány jött ki belőle, és azt kiáltotta, vizet, vizet, mert megfulladok. A kis nyúl kapja a kancsót, odaemeli a kis leánynak, az ivott belőle, és nem halt meg. Akkor a kis leány letérdelt a királyfi előtt, és megköszönte neki, hogy megszabadította a tölgyfától. Megölelték, megcsókolták egymást. No, útra keltek mind a 3-an hazafelé. Útközben a vár mellett volt egy szép kút, oda leültek. Azt mondja a tündérleány, én a tündérruhában nem vagyok bátor bemenni a te palotádba, menjél haza, hozzál nekem új ruhát. Volt ott egy nagy fűzfa, arra felmászott. Arra ment egy boszorkány vizet meríteni. Betekint a kútba, lát egy fényes fehérségű, szép tündért. Tekintett erre-arra, nem látott senkit. Meglátta végre a tündérleány fenn a fán, lehívta, megkérdezte, hogy mi okból mászott fel oda. A leány mindent elmondott neki. Akkor a boszorkány megragadta a tündérleányt, és bedobta a kútba, és abból egy szép aranyhal lett. Aztán elment haza, kivezette a maga leányát a kúthoz, és felzavarta a fűzfára. Odaérkezett a királyfi a ruhával, meglátja a kis nyulat, és kérdi tőle, hogy hol van a leány. Én elmentem valami eleséget keresni, mire visszatértem, hát a fűzfára felmászott. No, körbenéznek, hát ott van a leány a fán. Szállj le onnan, öltözzél fel! Mikor leszállt a fáról, látja az ábrázatát, hogy milyen csúnya, pedig előtte milyen szép volt. Ó, lelkem, kedvesem, a napsugara rám rohant is, megfogta az egész ábrázatomat. No, felöltöztette a királyfi, mert azt gondolta, hogy ő a tündérleány, elvitte haza. Egyszer elment a boszorka a leányához, és mondta neki, jártam a kútnál, és egy szép aranyhalat láttam a vízben. Hát én azt tanácsolom neked, tedd magadat beteggé. Mondjad a királyfinak, addig meg nem fogsz gyógyulni, míg a kútból az aranyhalat ki nem fogadja. A király meg is cselekedte a kedvéért. Az aranyhalat megfőzték, a leány evett belőle, és meggyógyult.
egy halpénzecske leesett a földre, megerett, és lett belőle egy szép aranyalmafa, mely minden éjszaka virágzott, délig megért az alma rajta, de másik éjszaka elvitték a gyümölcsét a tündérek. A boszorkányné megint elment a leányához. Mi dolog ez? Ki kéne vágni azt a fát, nehogy rájöjjenek, hogy nem te vagy a tündérleány? Mondta is a királyné a királynak. Semmi hasznát nem vesszük annak a fának. Vágasd ki, hogy többet ne is lássuk. Volt a szomszédban egy szegény ember, az ki is vágta a fát rendesen. Mikor aprította, hasogatta, hát egy kis darab kiesett belőle. Betette a zsebébe, s hazavitte kincsnek. Másnap elment a szegény ember, a felesége, meg a lánya a királyhoz munkába. Korán mentek, a házat ki se seperték, az ágyat be se vetették. Estére, mikor hazaértek, hát a házuk ki volt seperve, az ágy felékesítve. Csodálkoztak, hogy ki járhatott az ő házukban. Másnap reggel újra munkába indultak, de otthon hagyták a leányukat elrejtve. Hát a kis fadarabból kijő a tündérleány, kezd sepergetni. A szegény ember lánya nagy hirtelen megragadja a fácskát, mire a tündérleány nem bír többet visszamenni. No, így kaptak egy tündérleányt. És azután a két leány együtt ment a király udvarába munkába. Ott sorra mondtak egy-egy mesét. Egyszer azt mondja a király, mondjál már te is egyet, te vagy a legszebb, lássuk, mit láttál, próbáltál életedben. Egyszer volt, hol nem volt egy királyfi, kiment vadászatra, találkozott egy kisnyúllal, egy rókával, egy őzzel. Én vagyok az a tündérleány, akit a királyfi a tölgyfából kivett. Erre a király a tündérleányt megölelte, a boszorkányt is a lányát lófarka után köttette. Máig is élnek, ha meg nem halt